Mielőtt belekezdenénk újabb témánkba, hadd mondjam el, hogy annyira rendes műsorvezető társ vagy, ugyanis az előbb komoly problémákat okozott nekem ez a magasságkülönbség, és hogy fölálltunk, és magadtól kérés nélkül kibújt a cipőjéből, képzeljék el. Hát ez nem is kérdés. Na, de várjál most már, ja, és valaki megmutatta, itt a cipőm is. Ilyen drága. De várjál, térjünk akkor vissza ide a földre és a konkrét témához, mert hogy nem véletlenül mutattunk itt kutyusokat az elején, ugyanis exkluzív, luxus kutya kiegészítőkről fogunk beszélgetni most. Sepsi Katalin, kutya szakértő a vendégünk. Jó reggelt! Én azt mondtam így ezekre például, ez gondolom nyakörv. Igen. Hogy ezt én ezt így nyakláncként így az éjszakában, amikor elindulnak. Igen, több vendégünk is így gondolja. Mi a legexkluzívabb, hogy kezdjük rögtön a bombasztikus résszel? Hát talán most a tálak azok, amik ezek a strasszos tálak, amikre azt mondhatom, hogy leginkább, legkedveltebb a gazdik által kis pici kedvenceiknek. Szükség van erre? Hát, Nem, azért csak kérdezem, hogy mint a nem, igény van, persze igény van. Szükség, persze van rá szükség. Szeretnél ebből inni egy kis vizet? Nekem mindig tetszenek azok a lányok, akiknek ilyen strasszos telefontartójuk van, ami egyébként abszolút nem praktikus, mert mire onnan kipecáznám a telefont. Meg egyszer vettem magamnak én is egy ilyen strasszos kulcstartót, mert ez olyan csajos. Csak hát aztán szétesett egy hónapon belül, aztán soha többé nem vettem. És hogy valaki ezt a csajos dolgot, ezt odáig fokozza, hogy először is vesz magának egy csajos kutyust, mert ezeket a dolgokat, ehhez egy ilyen picike, gyönyörű kis kutyuskát képzelek, és utána elhalmoz, és gondolom egy ilyen lánynak a lakása is tele van például ilyen rózsaszín dolgok. Beszéljük. A kutyusok mit szólnak mindehez? Ez lenne a következő nagyon fontos kérdés. Hát az ilyen ölebek többsége már szereti, kedveli, gazdiával együtt, élvezik, persze. Hát most Zsebikét, a pici csivavát, ahogy felöltöztettük otthon, rögtön elkezdett parádézni a kis ruhájában, pedig mi nem szoktuk gyakran öltöztetni, de hát ő érzékelte, ő érzi, hogy ebbe biztos, mert eddig itt játszott egész eddig, és tőle elég ritka ez a mutatvány, hogy játszik idegen helyen. Neki például igaz gyöngyös nyaklánya van. Igen, masnival, flickeres ruhácskája. Nem, olyan érzésem van ezeknél a kutyáknál, hogy annyira csúnyák, hogy fel kell dobni valamit. Így. De komolyan. Tehát, hogy valamit muszáj csinálni vele, hogy ne legyen kedvesek, szeretjük őket, mert aranyosak. Igen. Na lássuk ezt. Igen. Ez mi? Ez egy parti nyakörve feldobott kis pettyes. Parti nyakörve feldobott kis. Tehát elviszik partizni a kutyát. Képzeld el, hogy bemegyünk valamelyik szórakozó helyre. Így van. De azért, amikor valaki megjelenik egy ilyen szerelésbe öltözött kutyuskával, azért a gazdira is furcsán néznek vagy. Igen, de ez nem egy átlagos hétköznapi viselet. Ez kimondottan farsang, szilveszter, szülinap, ilyesmi. Ez drágák ezek a dolgok? Megfizethetőek, egyáltalán nem. Vannak, amik ugye olyan eredeti kiegészítőkkel készülnek, amik drágák, maga a kiegészítő. Mint például a strassz. Nőkre vagy férfiakra jellemző az, hogy ilyeneket választanak? Abszolút vegyes. Vegyes? Sokat kaptunk. Vegyes. Megeskedtünk volna, hogy ilyen csak nők. Nem. Ezek a vastag nyakörvek, például ilyen nyakörvek, ezek kimondottan nagy kutyáknak, akár rottweilernek is. Igen. Rottweiler? Tehát akkor ezek szerint a nagy kutyának is simán lehet, nagyobb testi kutyának is. Igen, boxer, rottweiler, német juhász, abszolút nem csak kis ölebeknek, és dogoknak. És a nagy kutyák szeretik ezt? Hát a nagy kutyákat nem öltöztetik, hanem egy szép nyakörvet raknak rá, hosszú nyaka van egy dognak, és feltesznek egy ilyen szép nyakörvet rá, akkor ez nagyon királyi megjelenést. Királyi megjelenést, és akkor gondolom van női, tehát hogy nőstényeknek és kanoknak is. Igen, van. Ezt jobban inkább fiúkutyák, de mondjuk ott a rózsaszín oldalon azok inkább jobban csajszisabbak, igen. Jó, hát Katalin, nagyon szépen köszönjük. Csodálatosak ezek. Bámulunk. Mindegyik. Igen, irigykedünk. Most ezek után elmegyek, és tényleg veszek meg egy szerzünk egy ilyen kis strasszos tálat is otthon.